Juhu, minden működik. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 18. részénél, Sokotóval, ahol éppen azon gondolkodunk, hogy mi lenne, hogyha a franciákat egy kicsit megnyírbálnánk. Szóval, valószínűleg ebbe a részbe az fog történni, hogy erre fogunk előkészülni. Hello, szia, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szóval valószínűleg itt azon fogunk mesterkedni, hogy itt a franciákat egy kicsikét megnyírbáljuk, szóval azon kezdtünk el a legutóbbi részbe gondolkodni, hogy mi lenne, hogyha a németekkel elkezdenénk itt beszélgetni arról, hogy mi lenne, hogyha... Ja, de várjunk csak, nekem már a németekkel van egyességem. Ó, van. Akkor erre nem emlékeztem. És megadták, 15 évig van még védelmi paktumom a németekkel. Jó, az egy nagyon jó dolog, de mi lenne, hogyha mondjuk a ruszkikkal is lenne, mert azt is tudnám ám aztán nagyon értékelni, szóval szövetséget ugye nem tudok kötni, de mi lenne akkor, hogyha egy védelmi paktumot ővelük is össze tudnék hozni. Én megadom nekik a befektetési jogot, a power blokkot, szóval, mert miért ne? És nézzük meg, hogyha ők küldenek nekem valamit, akkor ők attól boldogak lesznek-e? Hogyha likört küldenek, azt mondják, hogy ők attól boldogok. Szóval akkor küldjél nekem sok likört. Légy szíves, 164 likör, ez tök jó dolog. Király. Nagyon jó. Na, van-e még valami, amit hogyha küldenek ők attól boldogok lesznek? Tea. Na hát akkor küldjél nekem teát. Én szeretem a teát, szóval az is +2. Nagyon jó. Már csak -15. Király. Akkor mi lenne, hogyha... Szervusz, hello, hello, szia. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Mi lenne, hogyha mi csinálnánk olyat, hogy... Jó, mondjuk akkor jó. Jövök egyel. Tessék, ezt felajánlom. Így már 62% az esélye, hogy elfogadják. Mert azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy az oroszokat nem kéne, de közben megnéztem, hogy az oroszok meg a német birodalom amúgy egész kedvelik egymást, szóval innentől kezdve lehetne akár az, hogy akkor egy ilyen dupla szövetséget, idézőjelben egy dupla szövetséget létrehozni. Na mindegy, utána nézünk még akkor ennek, hogy hogy tudnánk összehozni így az egészbe, hogy nekünk ez jobb legyen. Mondjuk küldhetnénk nekik hajókat. Mondjuk amúgy is vannak leroncsolódott hajóim. Hogyha őt elküldöm, az 0. Ha őt elküldöm 0, ha őt elküldöm 0. Ja, értem, tehát semmi befolyásom nincsen. Tehát, hogy semmit nem érnek a hajóim a ruszkik szemében, szóval ez nagyon jó. Szervusz Dénes, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Bármi kérdés, sóhaj, kérlek írd meg nekem cseten, meg bárkinek is, ha megdobtok pár lájkot, azt nagyon megköszönöm. Amúgy van egy magyar végigjátszásom YouTube-on, ha érdekes lehet egy 51 részes végigjátszásom még az előző verzióval, azt is meg lehet majd nézni. A részek, aki meg lemarad, az megtekinthető, tehát majd utólag is ugyanúgy YouTube-on. Szervusz, hello, hello, köszi szépen, rajta vagyok, hogy boldoguljak a játékba. Boldika, szia, köszi. Na, lássuk, mit tudok összehozni akkor ebből, hogy a ruszkik belemenjenek 25 évig egy védelmi paktumba itt Sokotóval. Igazából sok mindent szerintem én már nem fogok tudni nekik felajánlani. Szóval... lehet, hogy pénzt kéne adnom nekik. Nem tudom, pénzt sose szeretek nekik adni. Vagy mi lenne, hogyha nem kereskednék valamivel a nagy piacon? Lássuk csak, mi lenne, hogyha nem kereskednék, de igazából azt se fogadják el, semmit nem fogadnak el belőle. Jó, oké, hát akkor valószínűleg muszáj leszek lóvét küldeni nekik, mert ugye a pénzt azt mindenki szereti, hogy egyen meg őket. Annyit nem küldök. Annyit kéne küldenem.
Ojjajjajjaj, az oroszok ennyire pénzhiány vannak? 1800 hát akkor, skacok, én amondó vagyok, hogy én hajlandó vagyok, hogy te ennyit küldeni, de akkor én nekem ne fektessetek be az országba. Sőt, hát az oroszok azok nagyon hajlanak a lóvéra itt a játékban. 1891-ben. Tessék, 2000 pénz. 95%-ba elfogadnák. Az azért nem is lenne rossz. Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Bárki, aki lemarad, YouTube-on majd megtekinthető, visszanézhető. Kim van már amúgy a 13. vagy 14. rész is a Sokotóból, ugye most a 18. résznél tartunk. És van egy 51 részes magyar végigjátszásom is, hogyha érdekes lehet, csekkoljátok majd azt is, köszönöm szépen. Ha meg tetszik, amit láttok, dobjatok pár lájkot, vagy osszátok meg az élőadást, nagyon megköszönöm, hogyha ebbe is segítetek, nagyon szépen köszönöm. Már hogyha tetszik, amit láttok, természetesen. Na, visszatérve 95% hogy megadnák, de hát én nem mondom vagyok, hogy akkor most már maxoljuk ki ezt, mert akkor a power blokkjuk az oké, hogy itt lesz, na jó, ezt nem lehet, de hogy nem lehet írni. Ezt hagyj írjam már. Mondjuk 1100, az nem. Akkor 1150, az már 30. Jó, csak be akkor fixáljuk, hogy tuti, ami tuti, 1000%, hogy elfogadják. Szóval innentől kezdve ez már tuti, hogy meg lesz. Tehát 25 évre egy védelmi paktum az oroszokkal. Jó, küldünk nekik 25 évig 2000 pénzt. Igazából 2000 pénz már itt a játék ezen szakaszában már nem feltétlenül egy nagy összeg. Szóval én úgy vagyok vele, hogy szerintem én ezt bevállalom. De szerintetek, Pimpi Mama, például szerinted, nem tudom, hogy ismered-e a játékot. Ismered amúgy a játékot? Ismered a Paradox gyártású játékokat? Vagy ismerős egyáltalán ez az egész? Érdeklődöm. Hello, sziasztok! Bárki is ismeri a Paradox gyártású játékokat, ugye ez a Victoria 3. Csak azt érdeklődném igazából, hogy szerinted ezen feltételekkel belemenjek-e 25 évre. Tehát a játék az még nagyjából egy bő 40 évig tart, majdnem 50, és lényegében a maradék játékidőnek a felére lefixálom ezt az egyezményt. Szerinted van ennek így értelme? Hát jó. Jó, hát akkor sajnos nem kaptam választ, ami nem feltétlen baj. Lehet, hogy csak tetszik neki, amit látok, vagy lát, nincs ezzel gond. Na jó, én viszont ebbe belemegyek, szóval én lekattintom ezt a lehetőséget, és végre induljon is el az idő. Meg is van, a Jamburgi Egyezményt 25 évre megköttetett. És a kórházi intézményünk 2-es szinten van. Igen, ja tényleg. Már lassan egy hete játszottam, szóval most már kezdem elfelejteni, hogy hol tartunk. Ugye a gyarmati törvényeink a 3-as szinten van, újra telepedési gyarmati törvényünk van. Oktatásban sajnos annó a polgárháború útján elbuktuk a rendes állami iskoláztatást, így az egyház kezébe visszakerült maga az oktatásnak a lehetősége, az viszont len van egyes szinten, pont amiatt, hogy az egyházat próbálom nem erősíteni továbbra is. Az állami rendőrségnek az intézményét azt növelem fölfele, mert szeretném, hogyha rend lenne az országban majd itt a játékban, és a rendes egészségügy is be van vezetve itt most már az 1800-as évek végére itt Sokotóban, szóval, és az már 2-es szintre emelkedett, az meg ugye növeli az életszínvonalat és mindent is, ami nagyon jó. És maga a magántulajdonjogban bevezetve, ugye, ami megint nagyon szép, jó dolgokat
eredményez itt nekünk. Szóval nagyjából Sokotóban itt tartunk. Szerbusz Attila, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, szóval nagyjából itt tartunk. Oké, 2000 pénzünk elment, az azt jelenti, hogy akkor az oroszokkal és a német birodalommal van védelmi egyezményünk. Az nem azt jelenti, hogy ők beugranának ide hozzánk, hogyha itt nagy háború lenne, de hogy miért gondolkodtam el itt? A marokkói szocialista forradalom kitört Franciaországban, és hát ahogy látszik azért Marokkót azt úgy már behúzták, és itt a francia gyarmat is, ami ugye itt van nekünk északon, ugye az algériai rész, hát azt igencsak elkezdték elfoglalni. Amúgy ezen felül elvileg, de nem bukják ezt a háborút, de akkor ennek mi lesz a vége? Szerintem ebből függetlenség is lesz talán, bár aztán a fene se tudja, lehet, hogy a marokkóiak ki fognak függetlenedni. Na jó, hát majd meglátjuk. Attila, ismered amúgy ezt a játékot? Vagy ismered magát a Paradox gyártású játékokat? Érdeklődöm. Hát meg lehet, hogy reggel van mindenkinek. Nekem biztos, mert én nemrég keltem. Szóval még beszélni is alig tudok jelenleg. No. A protekcionizmust, a piacvédelmet igazából modernebb változatát, ugye a merkantilizmus a régi középkori piacvédelem, a belső piacok a védelme, itt a protekcionizmus, tehát igazából kereslet-kínálat alapján vetünk ki adót és tehát vámadót, vagy engedélyezünk dolgokat. Szóval ezt a törvényt próbáljuk most éppen módosítani, mindjárt mondom, a merkantilizmusról próbálunk átállni. Szóval ez egy fokkal jobb dolgokat eredményez. Jó. Na, mi legyen a franciákkal? Mi lenne, hogyha én a franciáknak azt mondanám, hogy mondjuk... De ez nagyon nem jó. Britányt elengedni. Egy state. Hát, az nem sok. Az nem sok. Korzika ugye itt van. Hogy Okcitániát lehetne elengedtetni, az meg a dél-olasz területek. Tehát amúgy az nem feltétlen butaság. Na most, hogy ha én ezt mondom, akkor kik lennének hajlandók? A német birodalom az hát, nem tudom. A ruszkik meg mínusz 158, azt ugyan miért? Aha. Ja, ezért voltak benne, nagyon nagy adóssága van az oroszoknak, ezért mentek bele a védelmi paktumba ennyi pénzért. Áhá! Értem most már a zsiványokat. Most már mindent értek. Jó. Akkor ők valószínűleg nem jönnének. De az a baj, hogy így viszont 2,46k. És a 88%-a van mobilizálva. Nekünk a 2,31, ami amúgy nem rossz. Nem feltétlen rossz. Szerbusz András, köszöntelek újra, itt a Maja Games csatornán. Viszont akkor a ruszkikodok nem fognak jönni, mert... igen meg őket. Nem, mert nagyon nagy az adósságuk. Tehát roppant örülök ennek. Szervusz Pistike, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán. Ó, nagyon szépen köszönöm a követést is. Nagyon köszi. Bármi kérdés, sóhaj, tipp, írjátok meg chatten nekem kérlek, köszi szépen. Ha megdobtok pár lájkot, hogyha tetszik, amit láttok, vagy újra osztjátok az élőt, azt is nagyon szépen megköszönöm. Köszi. Na, szóval, megvan az oroszokkal 25 évre a védelmi paktum. Tök jó, de olyan államadósságban vannak, hogy nem igazán hajlanak háborúra. Hála az égnek de az előbb még kedveltétek a németeket az Isten szerelmére. Még az előbb nem ezt mutattad. Ó, na jó, mindegy.
Mindegy. Van-e békéjük a franciákkal? Nincs. A német birodalomnak nincs. Jó. Oké. András, nem tudom, hogy emlékszel, pont arról beszélgettünk legutóbb, hogy lehet, hogy itt a franciáknak neki kéne esni. Megköttettem végül a ruszkikkal is a védelmi paktumot. De... ők nem hajlanak semmire. Háborút te például hogy szoktál indítani? Mi a taktikád rá amúgy? Mert én liberéttel szoktam. Mert akkor egyszerűbb behúzni másokat is a háborúba. Aztán utána megadni a tényleges követelést, miután behúztam őket. Én így szoktam, nem tudom, te hogy szoktad? Oh, so sorry. Jó edzést akkor. De köszi szépen, hogy közben hallgatsz. Jó, oké. Na, lássuk csak. Jó. Ó, értem. De a kemény vonalas paradox játékos vagy ezek szerint. Egyedül mindent. Jó. Ki a szövetség? Én, ha nem árt, hogyha van. Na szóval. Jó. Mi a manót hozzak ki akkor ebből az egészből, mert Liberétben nem... csak Bretagne-t. Na, Bretagne, de igazából a ruszkik akkor se hajlanak rá. A német birodalom az NA. Tehát elvileg a német birodalom az így is úgy is fogja támogatni a dolgot. Igazából nem rossz. Igazából amúgy meg azért gondolkodok én magam szövetségeseken, mert ugye a haderőm nem éppen áll a helyzet magaslatán. Szóval, ha megnézzük, igen, tehát igazából nagyjából most kezdtem el még a lőszergyártásra ráállni, mert ha jól emlékszem, nekem nincs lőszergyáram. Bizony, hogy nincs, egy deka sincs. Szóval így kettes szintű hadászattal megyek, és ágyúsaim még nincsenek, is egy deka se. Abból se. Jó. Na, lássuk akkor. Német birodalom. Hát figyelj, próbáljuk meg, hát más nem, visszább lépünk, aztán ennyi. Hát most jobb ötletem nincsen. No, akkor. Mi lenne, hogyha Okcitánia, Hot State, Rhön, Provence, Guyenne, Aquilanti, Provence. De jól emlékszem, ez a déli királyság. Guyenne, Rhön, igen. Igen, ez itt a déli terület. Ez a déli terület, tehát a déli területeket azt úgy függetlenségben. Na, milyen szövetségi rendszere van kedves franciáknak? Elvileg nagy semmi. Jó, elagyarászok még rajta. Igen. Hát jó, hát ha nekem is lenne elég katonám, már én is nagy hatalom lennék, csak most ugye még éppen aktuálisan nem ott tartok. Jó, az biztos, hogy Okcitániát fogjuk, akkor egy kicsit nyírbáljuk meg a franciákat. Ja, hát jó, igen. A németeket még nem néztem. Szerbusz Zoltán, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Kemények a németek, az tény, ami tény. Na, mi újság van itt akkor? A spanyolok beszállnak, vagy nem, hogy van? Na, franciák oldal, na, nézzük végig. Szóval, az én oldalamon... Az oroszok hajlanak valamennyire. Starbusz Richard, köszöntelek újra.
Szerbusz Zoltán, neked is szép napod. Ha érdekes lehet, akár az elejéről YouTube-on végig tudod nézni már kezdésből majd a sorozatot. És amúgy egy 51 részes magyar végigjátszásom is van még az előző verzióban fönn. Ha gondolod és tetszik maga a játék, szereted a Paradox játékokat, akkor kérlek csekkold azt is. Ha dobtok pár lájkot, továbbítjátok az adást, akkor azt megköszönöm, ha tetszik, amit láttok. Na, hogy van? Itt a többieknek nincs úgy nagyon hozzászólásuk. Jó, mármint úgy hozzászólásuk, hogy a játékból itt a többi nemzetnek. Aha, ja jó, oké, akkor én ezt így tehát ezt így benéztem, -68, -63, a spanyolokat tudnám elvileg berángatni. Nagyon agyalok rajta. Ez lehet, hogy vissza nem térő alkalom, avagy gyorsan rákattanok még egy kicsit a hadseregre. Ami amúgy se butaság, nem lenne butaság, mert kellenének ágyusok mondjuk, ami nem lenne egy rossz dolog. Szóval, hát akkor mobil árti. Na lássuk. Akkor legyen mondjuk... hogy van? Melyiket nyomom le az altot, akkor rakja előre. Alt-click, ja. Jó, akkor egy... Jó, így. És shift click, hogy van? Igen. Control click a 10. Na, akkor Control Alt click lesz. Oké, király. Jó, akkor Control Alt click. Jó, király. Akkor mondjuk egy 20 ágy, és akkor itt lesz egy 100-as hadosztály. Jó, akkor kezdjük csak el őket összerakni. Most csinálom is? De hogy csinálom? Miért csinálnám? Minek azt? Akadozik. Remélem, hogy senkinek nem akad. Bízom benne. Ó, Egyesült Hollandok is. Az is egy érdekes gondolatmenet. Jó, 3-as szinten van a... Melyik intézményünk? Ja, a rendőrség. Na, itt a helyzetek? Bürokrácia. Vagy... technológia. Kérem a technológiát. Protekcionizmust hogy a manóba buktam el? Azért, mert választások vannak? Na most ugye csak... Lehet, hogy rossz a térerőd. Nem tudom, hogy teló, gondolom, hogy telóról nézel engem. Előfordulhat, hogy rosszabb a térerőd. Most éppen aktuálisan. És azért akad. Konzervatívok. Na, már megint kezdődik. Jó van, legyen ez. Legyen ez. Bocsánat. Akkor kattanjunk rá a hadseregre. Elvileg... Hogyne 3000, akkor inkább legyetek radikálisak, hogyne persze. És elbuktam, és tényleg elbuktam. De miért? Mi történik? Nem értem. Miért buktam el? Na mindegy, akkor nézzünk egy másik érdekes törvényt. Az subject útba vissza, az hogyne. Hogyne persze. Szervusz Máté! Köszöntelek újra itt a Maja Games csatornán. Jó. Folytassuk. Mennyi van még? Ennyi pénzem van még? Nem túl sok. De így legalább tudok. És nekem ezt hogy nem rakta be. Csodálkoztam is, hogy ilyen kevés van.
Úgy. Na, úgy. Ezeket. Hopp. Pénzbe mindjárt kifutunk a pénzből. Agrárpártnak egy kis bónusz. Hogy maradjunk a konzervatívoknál. De mi lenne? Az agrárpárt amúgy nagyot megy. 1 millió ember. Úgy nem rossz. Nektek milyen vezetőtök van? Egy liberális, neked egy teokrata, neked meg egy republikánus. És neked milyen vezetőd van? Egy autokrata. És hogy... Na, ennedébb. Mi van akkor? Tudok-e nem tudok hívni. Kár érte. Nem tudok hívni olyan emberkét, hogy jó legyen. Köszi a megosztást. Köszönöm. Jó. Na, szerintetek kinek adjak jelen helyzetbe politikai erőt? Mit gondoltok? Richard, Máté. Itt vannak a 1891-es választások, az agrárpárt úgy néz ki, hogy nagyon megy. Szervusz Jordan! Szia, köszöntelek újra. Itt a Maja Games csatornán. Szerintetek kinek adjak hatalmat? Az a baj, hogy az agrárpártnak a vezetője autokrata. Ideológiával rendelkezik. Nem feltétlen baj, csak ugye a törvénykezések... Jó, tudom, annak már jártunk Ricsi, a komcsiknak. Annak már nekiálltam valamilyen szinten. Itt vagyok. Csak közben köhögnöm kellett. Az megvan. Monarchiából úgyse tudunk nagyon átállni semmiben. Mondjuk a parlamentáris az azért lenne jó, mert akkor mondjuk el lehetne kezdeni. De ugye most itt az én szívfájdalmam, hogy egyrészt ők gyengék alapesetben, és a törvényeik nem feltétlen jók. Ugye az agrárosoknak. Mondjuk náluk itt az egy párt. Rendszer, technokrácia. Szóval nem egy. Oké, András is. Komcsik. Jók. Legyen így. Tudjátok? Legyen így. Akkor adjunk nekik egy plusz 30%-ot, hadd nyerjék csak meg a dolgokat. Közben én meg pénzben mindjárt kifogyok. Mindig bírom egy kicsit, csak hogy a hadsereget föl... Közben jó, nem befektetők azok vásárolgatnak, hála az égnek. Privatizálni a vasbányákat is. Az aranybányákat nem akarom, csak bár mondjuk, igazából tök mindegy. Nem is tudom privatizálni. Ja persze, mert ezek nem nálam vannak. Hát de hogy nem nálam vannak? Hát meg van hódítva Dél-Afrika. Itt van Nana. Szevasz, Nana. Kis mini háború gyorsan. Neked milyen? Nyersanyagaid vannak. Építesz egy motorindustry, tök jó. Úgyhogy nincs semmid. Oké. Te tudod? Amúgy gyarmatosítok? Miért gyarmatosítanék? Hát komolyan mondom. Minek azt? Hogy? Hát gyerekek, haladjunk a gyarmatosítással. Jó. Oké, tudom, éhezés van ott az egyikben, tisztában vagyok vele. Na, az ott meg 25 nap, így van, ezt itt nagyon gyorsan be kéne húzni. Hát nem tudom, én speciál azért használom a privatizálást, mert ugye így akkor ugye a befektetők azok bedobják nekem a lóvét, tehát így próbálok balanszolni. Hogy mindig legyen lóvé a kincstárba. Tehát én azért használom ezt.
Jó, hát a konzervatívok akkor csak egy picit kapjanak, de viszont ambiciózus lesz a vezetőjük. Kapjanak csak egy picit. Én bevállalom azt az ambiciózust. Tehát én igazából ezért szoktam ezt. Na, megszűnt közben a frontvonal itt. Én meg pénzbe még nem szaladtam el, hála az égnek. Jó, még mindig jó. Igen, mert elkezdtek újra építkezni. Mennyi van még? Na jó, egy picit leállítom. És akkor így egyelőre jók vagyunk. Egy dologot nem értek. Ez miért nem látszódik? Az alkotói rangsoron miért nem látszódik? Na jó, mindegy, nem tudom. Na, gyere már vissza a játékra. Ó, Istenem, most meg itt a TikTok itt bózkodik velem. Na, hagyjál békén. Úgy, köszi. Na, vissza arccal előre. Na, gyűjtsünk egy kis lóvét. Elvileg nem a hadsereg. Igen, ezt akartam. De nekem van fegyvergyáram is. És ágyúgyáram is van. Mit csinálok? Hogy én mit csinálok? Behozok, meg kihozok, meg... Na, elég legyen, jó? Majd a fegyverzetet azt én megoldom. Úgy. Úgy, köszi. Oké, hogy lejjebb esett a pénz, nem érdekel, de akkor is megoldom a fegyverzetet. Köszönöm szépen a lájkokat, köszönöm. Jó, a gyarmatosítás zajlik, és zajlanak a választások is. Hát nektek nagyon nem szeretnék adni. Nem szeretnék adni. A vidékieknek, a Rurárfortnak. Jó. Oké. Nagy arcai dicsi, köszi szépen a kitűzést. Köszi. Köszi a segedelmet. No, mi lenne akkor, hogyha lenne egy kis lóvénk, úgy, köszi. És akkor készülődünk egy kicsit háborúra. Jó, oké, a franciáknál lezáródott közben a háború. És Marokkó szocialista lett. Egy szocialista Marokkót láthatunk most már, aki elvileg gyűlöli a franciákat. És mi lenne, hogyha én Marokkónak beleszólnék úgy a dolgába, hogy... sejtettem én, hogy ott valami a nettel volt baj. Sejtettem. De hála az égnek most már visszajött. Mi lenne, hogyha én támogatnám mondjuk a szeparatizmusukat? Azt tudom? Azt nem tudom, mert nem vagyok nagyhatalom. Liberate. Nem, mert itt ellene tudnék, és akkor mi van? Nem, ezek tartományi dolgok. Investment, Annex. Dominion, igen, stb. Regime change. De... Vissza akkor ide. Vagy vagyok, hogy megtámadnám Marokkót. És hogyha azt mondanám, hogy Marokkónak, hogy legyél szabad, de az a hogyha szabaddá teszem, tudja, hogy akkor behúzzák a spanyolok, vagy valakik. Még az se oké. Na mindegy, egyelőre még legyen meg a hadsereg, mert amúgy az se ártana, ha lenne. Szóval. Amúgy, hogyha én azt mondanám, hogy liberate, a spanyolokat valószínűleg be tudnám húzni, a német birodalom, hol vagytok? A német birodalomnak ide nincs érdekeltsége? Ott van -55.
portugálok támogatnák a marokkóiakat, de hát az most ez nem feltétlen egy de probléma. Nem baj, összerakjuk mi ezt. Összerakjuk mi ezt. Jó, meg lesz lassan. Na, meglettek a választások, és az agrárpárt nyert 68,8%-kal, ami azt jelenti, hogy akkor be is vághatom őket, mondjuk az értelmiséggel egyetembe. Ennek így örülök. Ugye meglátjuk, hogy milyen törvények jönnek. Így ezáltal. Ó, mennyi pénz van még? Oké. Na, milyen törvények lehetnének? Induljunk el, akkor hát mondjuk az egypártrendszer lenne amúgy a legjobb, csak ugye azt még nem lehet. Mert nem lehet. Attarattata. Mert nincs olyan politikai partim. Ezt úgy szokták, Richard. A Paradox játékok azok szeretik az ilyen dolgokat. Az ilyen kis kedves kis lázadozgatásokat. Jó. Multikulti az még... De miért nem lehet multi? Miért nem támogatja senki a multikultit? Azt már úgy nagyon szeretném, amúgy megmondom őszintén. És ezen törvényekkel igazából ezzel a párttal amúgy nem megyek semmire. Viszont a gyermekiskoláztatást azt lehet, hogy be tudnám vezetni. Az jó. Az marad így. Jó. Jó, oké, ez így 71%. Ha mindenkit... Aha, csak hogyha csak a rurár van benn. Jó, ez itt így a... És ha csak a rurár van benn, akkor az 90%. Hm. 68, ha mindenki. Kivétel az értelmiség. De ha őket is berakom, akkor meg ugye a 33. 33-ra nem szeretnék lemenni. Esetleg ezt így lehetne még. Plusz 90. És akkor... Lássuk csak. Szerintetek megváltoztassam? Teljen be csak a rurárt. Mégiscsak 90% lenne a legitimáció. Antier, autokrácia, technokrácia. Végül is ők nyertek. Szerintetek? Berakjam őket? Csak a rurár legyen benn. Mindenki más hajítsak ki. Konzervatívok most abból a szempontból lehet, hogy csak segítségek lennének, hogy ugye liberális és republikánus vezetői vannak a földbirtokosoknak és az Armed Force-nak. Na, mit gondoltok? Na jó, addig még esetleg válaszoltok. Addig építgetem tovább a hadsereget. Tényleg hol tart a hadseregünk? Na, 3,1. Viszont a franciák is elkezdenek valószínűleg visszaerősödni. 252, így van. Ugye most meg voltak tépázva. Hát... Én is erre gondoltam, meg ugye, amit Ricsi is kért, hogy akkor csináljunk egy szocialista országot belőle, ami igazából ugye nem lenne nagyon elrugaszkodott dolog így a történelem gyanánt.
Hát akkor... Ricsi, Máté, többiek? Ja, Ricsinek tudom mi a válasza. Az 100%. Máté? Te mit gondolsz? Ricsi, te már 3 rész óta kéred, hogy így legyen. Amúgy igen. Igen, András. A szocializmus az általában a játékban az mindig nagyon erős. Mindegy. A többség már amúgy is arra szavazott. De azért megvárom majd. Majd azért várom Máténak is a válaszát, hát ha. Na jó, oké. Jó. TIF. 90%. Király. Pont most raktam be őket. Sziasztok, újonnan érkezettek. Hello, hello. Köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Viszont amúgy a játékmechanikailag amúgy ugye ebbe az időszakban pont az iparosodás korában amúgy pont a szocializmus az egyik leg komolyabb, hát meta, ha úgy nézzük, meta beállítás. Azért én szeretek amúgy ellene menni a meta beállításoknak, meg azért gondolom itt többen is. Mit akartam? Törvények. Na, így hogy alakulnak a törvények? Technokrácia. Induljunk el akkor a felé. Bár lehet, hogy egy pártrendszer kéne nekem, de miért nem engedi? Mert nincs nihilistám, mi? Nincs senki, aki támogatná. Jó, adózási formában most nem foglalkozunk. Szóval akkor egyetlen egy dolog volt, a gyermekek iskoláztatása. Jó, arra azért ráfekszünk. Arra azért ráfekszünk, és akkor próbáljunk meg behívni akkor... Van egy aut, ezt el kéne zavarni. Téged meg amúgy nem ártott volna betenni. Na mindegy. Viszont az értelmiségből is az alakul ki. Igazából idővel. Tehát ők is elkezdenek a szocializmus felé hajlani. A játék, de tényleg, tehát az iparosítás korában itt a játékban is amúgy jól le van szimulálva, hogy ők is arra állnak át, tehát igazából ők fognak összeállni ugye a szakszervezetekkel, a munkásokkal lényegében. És erről jutott eszembe, hogy mi lenne, ha behívnék egy érdekes értelmiségi emberkét. Aboliutistát, az te mi vagy? Hát te nem kell lesz, az biztos. Te ki vagy? Te egy modernizátor vagy. És te is egy modernizátor vagy. Hát nem. Nem hívok be senkit. Esetleg én magától. Na, közben itt alakul itt egy kisebb háborúcska. A török birodalom Szardínia Piemont ellen. Azt ugyan ti mit bulisztok itt, meg miért bulisztok itt? Azért, mert protektorátussá akarja tenni Szardínia Piemontot. Az szép. Az szép. Amúgy a törökök amúgy is most erősek itt az én végigjátszásomba. Elég combosan meg vannak erősödve, hála azért még azért annyira nem szaladtak el, de akkor is meg vannak combosodva. Jó, 100k, nagyon jó. Oké, tehát akkor elvileg 3,14. Tehát elvileg jelenleg papírforma szerint a szárazföldi hadseregünk erősebb a franciákénál. Elvileg. Astahi? Természetesen veled mindig csak a baj van. Törökök vagy? Törököket mindenki is utálja. Ez így is marad. Akkor én is nagyon haverkodok velük. Szerbusz nem vagyok. Skizofrén. Szerbusz, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Tudom még növelni, hogyha úgy van. Az investment poolom az... Mindjárt mutatom neked. Nem egy hú de hú. Privatizációt használok, tehát én folyamatosan veszem ki az investment poolból. Én így játszom most jelenleg.
Tehát én folyamatosan veszem ki a pénzt az investment poolból, kevés ugye a befektetés, mert inkább szeretem én irányítgatni jobban a gazdaságot. Ugye ez játékmechanikailag, vagy meta ügyileg nem feltétlen a legjobb, amit csinálok, viszont hát most így ennek álltam én így neki. Amúgy magát a construction-t azt még azért tudnám, most nagyjából pont balanszba vagyok amúgy, tehát nagyjából annyi pénzt veszitek, pláne hogyha a befektetők is építkeznek, mint amennyit nyerek vissza, szóval most nagyjából balanszba vagyok. Igazából majd az acéliparra szeretnék majd átállni idővel, de arra még nincs meg még ugye a technológia se, meg még az acélipar sincs kiépítve. Remélem, jól megválaszoltam. Na, közben a spanyoloknál is van egy kis buli. Luca. Te merre? Hogy te ott vagy? Értem. És mi a buli lényege? Protektorátus. Értem, tehát az olasz egység az nem valószínű, hogy akkor ez így működni fog, inkább mindenki az olasz területekre rá van kattava, mindenki szeretne egy kisebb darabot kiszakítani belőle. De most... Jó van, vegyétek vissza egyel, hát bánom én. Hát most úgyis megy visszafele. Jó. Király. Hol tartunk? 46 percnél. Még idő. Na, akkor. Jó, robbanóanyaggyárak és az ólomgyárakat is elkezdtem, vagy a ólombányákat is elkezdtem most már megcsinálni. Sardinia Piemont visszalépett, tehát ő török protektorátus lett. Érdekesen hangzik. Érdekesen hangzik a dolog. Megy a helyezkedés, ahogy látom itt a nagyhatalmak között. Hopp, mennyi pénzem van még? Jó, még van. Egy hétre elegendő. Oké. Kicsit megállítom. A hajók azok meg... Ja, javítom a hajóimat. Őket. Igen, mert ugye most már javítani is kell a hajókat. Na. Nagyon jó, új ágyú technológia. Ennek nagyon örülök, mert ezt én szerintem mindjárt hirtelen át is állítom. Erre vagytok. Arra biztos nem állok még át. Nem. Akkor följebb vagytok. Na, ágyúk, itt vagytok. Ja, ti meg már acélt használtok, várjál. Acélom meg nem sok van. Hogy áll a piaca? Ja, van bő. Akkor nem kell átállítani. Jelenleg még nem kell. Jó. Na lássuk, milyen technológia fog elkezdeni beözölleni ide az országba. Hát természetesen hajó technológia. Legyen meg. Nem rossz az se, csak szárazfölddel akartam haladni. 10-16 hónap alatt megvan. Jó, akkor megyünk azzal. Megyünk azzal mindenféleképpen. Közben itt beszélgetünk az új törvényről. A királynő beleszól a dolgokba. Gyermekiskoláztatást szeretnénk látni. Mindenféleképpen. Jó, gyűlik a lóvé. És akkor építkezünk tovább. Jó, hát nagyon úgy néz ki, hogy ebben a részben mégse lesz meg az a francia megtámadlak. Britek is erős. Hú, 7K. És hogy van az erőegyensúly?
Early Kingdom az első hadseregben. Azért Kínában van buli rendesen. A britek azok nagyon el vannak foglalva. Ők tudja, hogy nem jönnének hozzánk. Semmilyen úton, módon. Jó. Jó, haladjunk még egy kicsikét az időbe. Timbuktuba olajat találtunk, hát ez tök jó. Csak nem tudom felhasználni. Amúgy lehet, hogy a productionre is most már rá kéne kattanom, és nem csak a haditechnikát húzni. És mi jön? Ez jön. Jó, akkor tudjátok mit? Elkezdünk itt egy kicsit a productionbe haladni. Mert igazából nekünk... Stokotó Timbuktu... Hát igazából nem tudom kihasználni, szóval... Jöjjön vissza nekem az event, mert jelenleg nem tudom kihasználni. Várjunk csak, most hol tart a haditechnika? A haditechnika elvileg az van, hogy igen, lőszerek megvannak, és a skirmishereink megvannak. Jó. Skirmisher megvan, és Sharpener Artink is van, akkor viszont azt meg nem ártana föl upgrade-elni, és én a hadseregnek neki is esek. És fel is upgrade-elem. Kérdés, sóhaj, szóljatok nyugodtan. Hát nem kellett volna fel upgrade-elni mindenkit. Mert ugye nincs lőszer az országba. Én voltam most a buta. És ugye az a baj, hogy ilyenkor nem lehet visszapúzni. Hogy tegyen meg. Azt nem tudjátok amúgy, hogy lehet visszabutítani? Mert erre viszont nem jöttem rá, hogy tudom visszabutítani a hadsereget. Tehát ugye most elkezdtem skirmisherre átrakni őket. Meg ugye sárpártiaim vannak. De azt mondom, hogy én amondó vagyok, hogy nekem maradjanak meg a lányok. Erre rájött már valaki? Mert ez valahogy nekem nem jött még össze. Hogy mégis azt mondom, hogy az előző technológiával. Mert eddig pontosan azért nem kattintottam soha az upgrade-re, hogyha nem volt meg a feltételek. Most látjátok, 20 000-ről 7000-re leesett a bevételem, mert ugye akkora kereslet lett hirtelen a lőszerre, hogy nem tudok vele mit kezdeni. Itt kezdünk egy kicsikét. Hello, sziasztok! Újonnan jövök, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, Home férünk kettesen. Nagyon jó. Itt a baj. 90 000-re pörgünk. Jó, akkor viszont legyenek meg gyorsan itt a gyárak. Jó, a Hilti 3-ason, nagyon jó, növeli az életszínvonalat, és imádom, tehát én úgy imádom, amióta tényleg megvolt, de minden egyes alkalommal elcsodálkozom. Tehát 70%-os írás tudásból már 50 alatt vagyunk. Röhely és nevetséges. Röhely és nevetséges. Na, Ekvántóriába találtunk Rubbert, az egy jó dolog. És jó, 3-ason újra az állami rendőrség. Közben, buli, az oroszokkal. És a törökök a támadó fél, az szép. Mit kívánnak az oroszok? Azt mondja, hogy... Hát igen, butulnak, de azt nem értem, hogy miért. Tehát... De hihetetlen.
Tehát azért ezt a szintet meg kellett volna tartani. Értem, hogy a polgárháborúban sajnos elhunyt egy pár ember, azt is megértem, de azért na. Hát azért vannak itt követelések rendesen. Jó, akkor a ruszkik azok most el lesznek a törökökkel. Jó, van még egy kicsi pénzünk. A spanyolok már beálltak Oroszország oldalára. Na, így van. Robbanóanyaggyár, stb. Az úgy legyen kész. Jó, és akkor most így, hogy maradjon pénzem. Így, hogy maradjon pénzem. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Szervusz, Sasi. Jó, egyelőre a gyermek iskoláztatás. Szerintem a gyermek iskoláztatás az majd azért segíteni fog. Jó, még 2 lead bányám van. Jó, akkor álljunk neki most már lőszergyárat. Mert ha jól emlékszem, igen, az már van. És akkor műtrágyagyáram. És mi kell a lőszer? Ez explozív és lead. Hova raktam explozívot? Sokotó Timbuktuba. A lőszergyártást azt is oda kéne rakni. Leadem meg itt van, arra emlékszem. Igen, Nigériába kezdtem el. Nem, a lőszergyártás mi lenne, ha akkor ide raknám Auderhazlandba. Jó lenne egy helyre központosítani a dolgot. Nem, ide fogom rakni. Mindjárt 2-t. Ide csak. Na, közben megvan ez az új technológia, ez a... Pontosan az a Rotary. Mindenféle production metódust tudunk változtatni vele, mint például papírgyárba, acélgyárba, igazából az összes fő iparágba. Jó. Ez mi? Mi ez az event? Prestige vagy borocska? Szerintem én nem is termelek bort az országba. Szóval kérek Prestige-t inkább, köszi. Jó, és akkor a rubber bigyó kezdett el terjedni, akkor arra rá is kattanunk. Hála az égnek legalább nem olyan hosszú dolgok. Én egy-másfél év így egy technológiának a kikutatása. Tudom, hogy hiány van lőszerben, ne aggódjatok, neki fogunk állni. Na, amúgy, itt tartunk lőszergyártás, én úgy játszom most, hogy minden privatizáció megy. Ja, aha, tehát itt tehát egy kicsit automatizáljuk a dolgokat, és akkor így tudnánk embereket felszabadítani, de nekünk jelenleg arra nincs szükségünk, mert rengeteg emberünk van még mindig. Jó, hát ez a buli, ez be fog indulni. A törökök oldalán igazából a török hűbéresi ág, míg az oroszok oldalán Spanyolország és a spanyol gyarmatok és az orosz gyarmatok lényegébe elméletileg az oroszok erősebbek. Szóval ebbe a törökök lehet, hogy bele fognak bukni. Na de majd meglátjuk. Na, szavazás fázisában a gyermekiskoláztatás, tehát mindjárt a bányákból lehet menni az iskolapadba, nagy ugrás lesz ez az ország életében. És tényleg, nézzétek meg, és tényleg butulnak az emberek. Nevetséges erről hely, na mindegy. De azért, mert az értelmiségünk ennyire rommá van verve. Amúgy ti mikor akartok végre úgy visszatérni úgy a befolyásosoknak a srajba? Értem, hogy ugye ők lettek egyrészt szétverve. Hihetetlen, komolyan mondom. Jó, lenn van az iskoláztatás, de direkt van lenne az iskoláztatás, mert ugye nem tudom megváltoztatni még mindig. Kedves jó törvényt. Na gyerünk! Ó, acélipart is elkezdik Beninbe. Nagyon jó. Jó, 2 lőszergyáram már biztos, hogy lesz. Jó, hát itt készülődgetünk. Hú, magyaroknál polgárháború. Ez csúnya. Radikálisok. Mit szeretnétek?
demokratikus köztársaságot értelmiség és kispolgárság vezetésével. Szlávi György, kancellár, az élen lázadozik a régi monarchia ellen, ugye a Romanov dinasztia került itt a végigjátszásba hatalomra. A Magyar Királyságba az ellen megy a forrongás. Szerbusz Balázs, hello hello, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Vezessétek már be a törvényt az ég szerelmére. Jó. Islandba. Szerszámgyár. Épül egy acélgyárunk is, nagyon jó. Jó, és akkor jön az első 2 vadonatúj lőszergyárunk, hogy megoldjuk valahogy itt a lőszer hiányt. Viszont pénz az már kezd kevesebb lenni. Jó, nem baj, építsétek csak, építsétek csak. Lesz egy új ruhaüzemünk is majd idővel. Na, a Sai. Úgy ketyegél már lefele úgy erőteljesen. Hát ível nekem sikerült nagyon gyarmatosítania. És ahogy látom, nagyon mi nekünk sem megy. Na, közben veletek itt mi újság? Éheztek? Mit csináltok? Hála az égnek nem, de azért majd fogtok kapni. Jó, ez meg ez a terület az. Szén is van itt, jó van, nem rossz az. És ahogy nézem, itt a faipara nagyon jó. Itt Csokotó Lualabába. Egy hihetetlen név. Hihetetlen. Na, mit gyarmatosítunk még? Bosztabánát is gyarmatosítjuk. Na, itt mi elérhető? Fajszén, nem rossz dolog. Malária. Sújtott a terület. Te ki vagy, mi vagy? Miért vagy itt? Jó gondoltam, neked itt van aranybányád. És te miért vagy szabadon? Te meg ketyegél már le, hogy behúzzalak magam alá rendesen. Te miért vagy itt szabadon? Na nézzenek oda. Bárkivel bracsizol? Nem. Itt maga a terület az Transvaalhoz tartozik. Hát akkor szerintem így a rész végére meg tudjuk azt tenni, hogy ezt itt szépen visszaköveteljük. Úgy. Na, hol vannak a katonáim? Itt. És ti itt vagytok lenn, ugye? Itt. Jó van. Úgy is mehettek is a frontra. Köszönöm. Köszönöm szépen! 1892. augusztus 22-ére. Gyárakból, kötelező gyermekmunkából megyünk az iskolapadba. Nagy ugrás, de nagy siker Sokotó történetében. Juhú! Na! Mi lehetne egy következő jó kis törvény? Jó, gyermekek az iskolapadban, nagyon remélem, hogy elkezdik akkor most már ezt így fölfele húzni. Mi lenne? Akkor elkezdenénk eltolni a dolgot tényleg abba az irányba. Hogy... Vagy csak álljunk át Beltwood, de nem, a Beltwoltingnak az meg azért nem jó. Na, hölgyek, urak! Mi lenne, hogyha lassan tartanék egy szünetet, és utána folytatnánk, mit szóltok? Közben meg... Vagy gyorsan hódítsuk még meg. Gyorsan meghódítjuk még. Gyorsan meghódítjuk még itt ezt a kis miniszigetet. Közben pénzem elfogy.
icipicit visszabálunk. Nem érdekel, hogy hol támogatnak szeparatizmust. Jó. De én erre emlékeztem, hogy elkezdtem megcsinálni. Ja, de amikor föllázadtak, akkor... Jó, oké, akkor ti innentől kezdve így maradtok, engem roppantú nem érdekel. Mert a hőbörgések miatt soha az életben nem lesznek betagozva. Még 8 év, ez már megvan. Ez már megvan. Be van tagozva. Többiek is. Ásái az meg. Hiába javító a kapcsolatot, nem. Ez Isten értse akar. Köszi. Briteket? Mit csináltam a britekkel? Nem értem a kérdést így hirtelenjébe. Szerbusz Mihály, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Hogy vertem el a briteket? András, azt kérdezted? Mert hogy én még nem harcoltam a britekkel sose, csak azért. Mármint ebbe a végigjátszásba. Na, közben olaj Timbuktuban, nagyon jó. És most már kevés az ópium is. Mert az emberek elkezdték kedvelni és itthon használni. Nagyon jó. Miért van még egy frontvonal? Jaj, Istenem, már megint Massina, itt megy a lázandozás, hát komolyan mondom. Első adandó alkalommal be fogom olvasztani őket, most már kezdem unni őket. Ja, igen, ja, izét kérdezted akkor. A dél-afrikait, a képkolonit, vagy micsodát. Csak ugye be van állítva nekem a fordító, már múltkor ígértem, hogy kikapcsolom, de nem kapcsoltam ki, elfelejtettem. Igen, függetlenedtek valamiért, és dél-afrikai köztársaságként létrejöttek, semmi védelem, minden nélkül, nekik mentem, aztán behúztam őket, és így ugye megszereztem igazából a dél-afrikai aranykészleteket is lényegébe. Mihály, ha érdekesnek találod a sorozatot, már 13 rész fönn van a Youtube-on, vissza lehet tekinteni, ezen kívül van egy 51 részes magyar végigjátszásom is Youtube-on fönn. Ha érdekes lehet, akár számodra ezeket is csekkold majd. Amúgy, te szereted ezeket a Paradox gyártású játékokat? European 5, Victoria 3, OI 4. Viszont én itt bajba leszek, mert a katonaság... Ja nem. Nincs gond vele. Jó. Mennyi kell még? Jó, azt a 2 hetet bevállalom, nem érdekel, most készüljön el az a 2 lőszergyár, mert már idegbajt kapok, hogy nincs lőszer az országba. 50 darabra van igény? Hát ez nem sok. Hála az égnek. Szerintem megoldom. A robbanóanyag meg majd lesz, mert már felépítettem a gyárakat. Ne izguljatok, be fog ez indulni. A lead is be fog indulni, mert abból is van. Jó lesz ez. Na, kitört ez a kis mini háborunk. Lássuk is, hogy ez hogy fog kinézni akkor. Hogy van a mi kis frontvonalunk. Valószínűleg nem számolunk nagy ellenállással. El is indult az első harc. Bízom benne, hogy nem kell mozgósítanom több egységet. Tényleg? Erre jut eszembe. Mozgósítás. Egyenletünk. Jó, menjünk, rakjunk rendet. Menjünk és rakjunk rendet. Ezzánt kolonizálják a franciák.
Na, így most már fog kelleni bőven lőszer. Hogy mekkora a hiány? Minusz 58. Jó, 25-öt hozok be. Na, és a pannacionalizmus technológiája is megvan. Na, mi újság van itt? Szerbusz Mars. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Juhú! Első támadás megvan. És mindjárt a terület felét elfoglaltuk. Jó, kitört a következő. Ugye a messzinai polgárháború. Ott elvileg, ott nem kéne, hogy baj legyen. Így vagyok mínusz 10-be. Viszont nem örülök. Úgy, gyarmatosítás haladjon szépen. Jó, itteni csatát azt meg új fennyerjük, ahogy látom. Hát ez várható volt, hogy nem lesz egy nagy harc. Kész is. Végeztünk is ezzel a háborúval. Szóval elvileg a transzváli tartomány most már tényleg 100%-osan a mi ellenőrzésünk alatt van. Ugye az aranybányák itt még aztán roppantúl nincsenek felépítve, ami egy érdemes dolog lenne, csak ugye még mindig egy 20% mínuszba van, viszont ember van rá, ugye neki fogok annak is állni, mert ugye még nem használom ki igazából az aranykészleteket, és úgy bohóckodok itt mondjátok, már gyorsan akartam mondani, jó, a mobilizációnak vége, hát itt a pénz itt a gazdaságunkkal. Na, Houselandból olajat találtak, nagyon jó. Jó, muszáj is vagyunk arra menni. Brazília side with Tuscana. Új, szegény török birodalom. Gyerekek, mi van itt a Balkánon? Azért az úgy komoly. Ahogy látom, a Romanov dinasztia a Magyar Királyságban meg fog bukni. Jelenállás szerint. Ott kialakul majd. Bizony. Az ott meg fog bukni. Nagyon úgy néz ki. Igen. Végül is, ha úgy nézzük, akkor igen. Csak a szokásos, de attól még akkor is csúnyán néz ki. De is közben úgy, hogy ugye ők álltak bele még egy orosz háborúba. Hát, az ott érdekes fejlemények lesznek. Na, kérem vissza az ópiumjaimat, kedves Messina. Esei, te is most megketyegél lefele, sürgősen. Na, ő már mindjárt lejjebb ketyeg, aztán tudom betagozni. Ez itt mi? Zululand. És te ki vagy, mi vagy? Semmi se vagy? Aha. És te miért vagy itt? Miért létezel még? Nem foglalkoztam itt ezek szerint ezzel. Na nem baj, ezek már csak ilyen kis apróságok. Meg nem egy érdemi tartományok. Mondjuk de. Speciál pont az egy érdemi tartomány. Aranybánya miatt. Na akkor őt is el fogjuk majd foglalni valószínűleg. Csak úgy rendet tegyünk. Na. Itt meg mindjárt vége akkor a... Na itt már ki is kaptak, már azt jelzi. Így gyalogunk rajtuk, kés a vajon? Így van. Kész, ez is megvan. Na, közben egy event a királynőnkről. Lássuk csak. 3 presztízs, meg egy kis radikalizáció. Hát már radikalizáció az így is úgy is van. Épp elég. Csak amúgy azt nem értem, hogy az is miért megy ennyire fölfele már megint. Elvileg a kormányzatunk rendben van. Rendben van pedig. Hát a királynő a kispolgárságot annyira nem csípi. Mi van a kispolgárságban? Nem is léteznek. Hát akkor pontosan ezért fog az történni, ami. Na jó van. Hölgyek uraként tartok szerintem egy röpke 10-15 perces szünetet, és akkor én utána visszatérek a következő adással.
már így is elhúzódott szerintem ez a kis adás, amennyire én terveztem, de nem baj, mert legalább itt voltunk, közösen beszélgettünk, játszottunk, kikértük egymás tippjeit, szóval én ennek nagyon-nagyon örülök. Remélem tetszett, amit eddig láttatok, és várok titeket vissza. Schatzper. Na, jó, jár, jó étvágyat. Amúgy lehet, hogy én is falatozok egy párat. Szerintem visszajövök egy... Hát, ennyi van, óra 20. Hát szerintem olyan 40 felé. 40-45 környékén, lehet, hogy nem lesz, nem 10 perc lesz, hanem egy kicsit több. Jó, de várható vagyok vissza a következő résszel. Na jó van, akkor egy kis pihi. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!